Én azt látom erdészként, hogy óriási igény van az emberekbe a természetet megismerni. És tehát innen indul el minden. Az Felsőrákoson volt, ahol egy erdei munkából hazatérve, egy nagyon száraz nyáron, évre nem emlékszek, ez 10 évvel ezelőtt volt, egy helyi ember arról beszélt, hogy mekkora szerencse, hogy ezek a nagy tölgyfák ott az erdő határába teremnek, mert most mit csinálnának a juhászok, mert a teljes legelő ki van sülve. És akkor döbbentem én rá, hogy várjál te már, itt azért fánál többről beszélünk. Tehát itt van egy tölgymak, igaz, ez a tölgymak, ami megtölti több száz éhes júnak a bendőjét akkor, amikor június ez körülbelül már olyan szeptemberi hónap lehetett, szeptemberben teljesen ki van sülve a legelő. És akkor ez volt az első kapcsolatom nekem azzal, hogy multifunkcionalitás. Ott, amikor rájöttem arra, hogy tényleg ezek a fák többet is tudnak adni, mint fa, többet is tudnak adni, mint esztétika, többet is tudnak adni, mint iparág. Sajnos a mi leszűkített kultúriskoláink arra fókuszáltak, hogy minek milyen gazdasági és elsősorban ipari haszna van. Na most ezt a szemléletmódot szerintem teljes mértékben meg kell változtatni, és a második nagy élményem az volt, amikor erdészeti csemetekárba magokat gyűjtöttünk. És azt láttam, hogy az erdőfülei, meg a székelyszáldobosi fás legelőn ellepi napközben több 10 család szekére felülnek, akkor a családok, hogy csak egy családban 10-15-ön vannak, kimennek a legelőre és gyűjtik a magokat. És akkor délután mi jövünk, hozzák a nagy zsák magot, és akkor azt a magot mi elvesszük tőlük, fizetünk érte. És ezt előre megint nem fogtam fel, hogy ennek mi a jelentősége, hogy ebbe annál több van, hogy na jó, megcsináltuk a tervet, megvan arra a mag, elvetjük a csemetekárba, lesz csemeténk. Rájöttem arra is, hogy ez azt is jelenti, hogy akár fogalmazzunk úgy több 10 hátrányos helyzetű családnak ez élelmet jelent. Ez a család ma azt teszik, amiért itt pénzt kapott. És ha egyebet nem is, de ennek a családnak ez a pár fa évente 15-17 este megtölti a gyomrát. Az erdőben magas, egyenes szálfak vannak. Miért? Azért, mert az erdőben a fák közössége gyakorlatilag egymást segíti, és egymást motiválja, hogy felfelé nőjön, ugyanakkor egymást óvja is, védi a természeti szélsőségektől. Na most a legelőn ez teljesen másképp van. Tehát a legelőn gyakorlatilag ez a dolog nem létezik. Tehát ezek a fák gyakorlatilag ki vannak téve az összes klimatikus extrémnek, és hogyha igaz a genetika és az ökológia, akkor valamilyen szinten ez az információ, ez valamilyen szinten meg kell forduljon az ő genetikai anyagukba. Tehát valahol a fák ezekből a tapasztalatokból tanulnak. És ezt a tanulást valamilyen szinten ők továbbadják az utódaiknak. Én ebben szívvel, lélekkel hiszek, hogy ezeknek a fáknak a bennük megírt 100-150 év plusz klímainformáció ott van. És az a kis mag, ami megint lepottyan a földre, ez hordozza ezt a tudást. Na most én, hogyha ezt a kis magot összeszedem, csemetekárba elviszem, és kiviszem például egy elpusztult erdőnek a helyére, és ott elültetem, az én meggyőződésem az, hogy ezek a csemeték erősebbek lesznek. És ez egy nagyon fontos dolog, amit szem előtt kell tartanunk. Ha ennek a területnek a tulajdonosát meg tudjuk győzni arról, hogy ez egy fontos és hasznos rendszer, akkor ezeknek jövőjük van. Ha ezt nem tudjuk megtenni, akkor valószínűleg ezek a természeti rendszerek, vagy természeti és kultúr ötvözett rendszerek, ezeknek nagy jövőjük nincsen sajnos. Viszont egyértelmű az, hogy ezek a rendszerek az emberi túlélés szempontjából kulcsfontosságúak. Tehát gyakorlatilag megint mutatom a kis makkot, ez most tiszta arany. El fogunk jutni oda, hogy ezért harc lesz, hogy ezt a magot kiszedje össze az állattartó gazda, az erdész vagy a vadgazda. Tehát ezért harc lesz, ez a jövő. Aki képes lesz ezeket a fákat megőrizni,
az gyakorlatilag saját magának egy életre szóló, ez meggyőződésem megint, egy életre szóló anyagi hátteret teremt.